Sziasztok! Megnézzük, hogy a következő 2 napra milyen üzenet érkezik a 2 csoportnak, az 1-es csoport, a 2-es csoport, 2 különböző kártya, és kérlek benneteket, hogy válasszatok. Nem húzom az időt, kezdjünk is bele, és lássuk, akik az 1-es csoportot választották, számukra mi várható a következő 2 napban, mi az, amit fontosnak tartanak elmondani a kártyák, és ez onnan indul, ahogy megtalál téged ez a videó, teljesen mindegy, hogy én mikor teszem ki. Szóval mi az, amit most el szeretnénk mondani nekünk, mi az, amit jó lenne, ha tudnának azok, akik ezt a csoportot választották, lássuk, mit kellene tudniuk most. Ez érdekes. Kijött a császárlapja, a kelyhe 9-es, mint boldogság, az egyensúlyozás a 8-as nagy arkánum, kardok lovagja, és a korongok 8-asa itt, mint megfontoltság, egyébként pedig a más taróban a munkalapja. De akik ezt a csoportot választották, számukra lehetséges egy olyan élethelyzet, ahol van egy olyan személy az életükben, aki uralja az életüket, érzelmileg, minden szempontból, én inkább így mondom. Különösen úgy érezhetik néhányan, hogy ez a személy számukra megtestesíti a boldogságot, és lehetséges, hogy ő az a személy, akiben mindent is belelátnak. És itt most azt mondják a lapok, hogy a következő néhány napban arra lesznek kedvezőek az energiák, hogy kiegyensúlyozódjon bennetek az az érzés, amit most éreztek, és a valóság között. Ez lehet egyeseknél azt is, hogy lehull a rózsaszín szemüveg rólunk, vagy a rózsaszín köt felszáll, és a sárga szemüveg lehullik, és néhány embernél azt jelentheti, néhány néző esetében azt jelentheti, hogy finomodik a túlidealizálásunk, meglátjuk, hogy ki is ez az ember valójában, hogy nem annyira szép, hogy nem annyira jó, de még bőven a császár minőség. Ugyanakkor lehetséges, hogy van, akinél azt mutatja így a kardok lovagja, hogy nagyon nagy felismerések történhetnek, így a kiegyensúlyozódás által rádöbbenhetnek arra, hogy mi az, ami őket, hát úgymond ebben az álomban tartotta, és amit még a következő lap mond számukra tanácsként, hogy bármi is lesz, amire így ráébredtek, az ne ragadtasson titeket hirtelen, meggondolatlan tettekre, hanem gondoljátok meg, főleg magatokkal kapcsolatosan, gondoljátok végig az egészet, és legyetek megfontoltak. Mert például folytatva azt az előbbit, hogy azt a példát, hogy van az életetekben egy személy, akit úgy gondoljátok, hogy ő adja számotokra meg a boldogságot. De ez valójában kiderül, hogy ez csak a boldogság illúziója, az, amit ő ad számotokra, és mondjuk ő egy teljesen más személy, mint akinek ti hittétek. Ebből kifolyólag lehetséges, hogy elkezditek magatokat ezért hibáztatni, vagy elkezditek magatokat
mm, felmenteni, hogy hát azért gondoltam én róla ezt, vagy egyébként azért ő biztosan jó ember is tulajdonképpen, mert akkor nem gondoltam volna, de tehát, hogy itt igazából ezek a lapok én nekem most azt mutatják, hogy itt az igazság órája érkezik el, amikor szembe kell nézni a valósággal, és ezt úgy kell megtenni, hogy közben nem hibáztatunk érte senkit. Sem magunkat, sem mást. Ez egy nagyon érett, felnőtti viselkedés, amikor meglátjuk, hogy milyen dolgokat csináltunk korábban, és azt nem minősítjük jónak vagy rossznak, hanem azt mondjuk, hogy hát ezt csináltam. Én őt idealizáltam, mert akkor arra volt szükségem, és ő megtestesítette azt a szemét, akit én akkor, akire én akkor vágytam. De hogy most rájössz arra, hogy ez így történt, akkor nem azt kell csinálni, hogy ezért most csúnya szavazod magad, tehát nem kezdesz el magaddal csúnyán beszélni, és mindenfélének elmondani a magadat, vagy nem kezdesz el kifogást keresni, hogy hát ez azért volt, mert hogy ott mondjuk a gyerekkoromban engem bántottak, mert ezt csináltak, meg azt csináltak. Tehát ez az, amikor másra akarjuk hárítani a felelősséget, nem. Itt az egyensúlyozás, vagy másik taróban a kiegyenlítődés lapja azt mondja, hogy kerülj bele a te saját energiádban, ismerd el a hibáidat, és utána pedig vond le belőle a konzekvenciát, és menjél tovább. És a konzekvencia nem az, hogy mondom, tehát nem az, hogy csúnya szavakat használok magamra, hanem megállapítom, hogy hát akkor velem is megesett, mint ahogy másokkal megesik, de akkor ebből tudom, hogy legközelebb ilyet már nem követek el, és ennyi. És ez a megfontolt amire int itt a kártya, hogy ne hamarkodjunk el dolgokat, és ami még itt eszembe jutott most hirtelen, vagy hát jött így, hogy ne akarjuk tudatni a másikkal, hogy mire jöttünk rá. Nagyon sok esetben találkozom azzal, hogy azt várjátok, hogy tudjátok meg, hogy miért úgy történtek a dolgok. Nincs ilyen. Nagyon-nagyon gyakran úgy kell elfogadnunk az eseményeket, hogy nem tudjuk a miértjeit. És valójában ez a hit próbálja. Hogy elhiszed-e az univerzumnak, az égieknek, a teremtőnek, az energiáknak, hogy minden úgy történik, ahogy történnie kell, még akkor is, ha mi nem értjük. És ez a hit próbája. Az én tapasztalatom és az én meglátásom szerint, és ez is olyan, hogy nem kell neki megmondanunk, hogy mire jöttünk rá. Főleg, ha sok negatívra jöttünk rá, hogy túl idealizáltunk másokat, vagy helyzeteket, vagy érzést, vagy cselekedeteket, és akkor, amikor erre így rájövünk, hogy azért ez mégse olyan nagy dolog, mint aminek mi gondoltuk, akkor nem kell odállni a másik elé, hogy figyelj, most mégsem vagy olyan jó, mint ahogy gondoltam. Nem számít. Lehetséges, hogyha ő megkérdi, akkor megmondjuk neki, de ha nem, akkor nem állunk le egy másik emberrel a fejére olvasni azokat a bűnöket, amiket valójában mi képzeltünk rá. És ő nem biztos, hogy ő ezt kérte, legfeljebb csak nem tett ellene, hogy minket felébresszen. Vagy olyan is lehetséges, hogy próbáltak minket felébreszteni, csak mi nem akartunk, még nem értünk meg. És itt ezt mutatják a lapok, hogy most lehetőség érkezik erre, most jönnek olyan energiák, amik támogatnak bennünket ebben, és ez az úszunk az árral pillanat, amikor feküdjünk fel erre az energiája, ami érkezik, és hagyjuk, hogy tisztuljon körülöttünk a kép, hagyjuk, hogy tisztuljon a lényünk, a lelkünk, és
engedjük meg az univerzumnak, hogy segítsen nekünk ráállni az utunkra mindannyiunknak. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok, és megnéztétek, és köszönöm, hogyha megírjátok, hogy ezt ti hogy gondoljátok, vagy hogy tapasztaltátok, vagy mi az, amit láttok ebből. A lájkot és a feliratkozásért is hálás vagyok, és mindenkinek minden jót kívánok az első csoportból. Első csoportot választóknál is megnézzük, hogy akkor a második csoportból milyen üzenet érkezik. Sziasztok! Nézzük, hogy nektek milyen üzenet jön. Megnézzük, hogy mi az üzenet a kettes csoportot választók számára. Az első csoportnak jó kis üzenet jött, az biztos. És nektek is érkezik, és elmondom, hogy képzeljétek el, hogy a második helyen ugyanaz állt az első csoportnak is, tehát ez is valami olyannal kapcsolatos, ami a boldogsághoz kötődik, ugyanis itt kijött az érmék-tízese, a kelyhek kilencese, a botok királya, a diadalszekér és a kardokötöse. És bár a kelyhek kilencese mind a kettőnél itt a második helyen állt, és ez valójában a boldogságot, a beteljesül, a szinte tökéletes boldogságot jelöli, de az én számomra ez a kelyhek kilencese lap, ez sokkal jobb, sokkal pozitívabb értelműbb, mint a tízes, kelyhek tízes, mert a tízes az egy lezárás is egyben, tehát hogy onnan már nincs tovább. Innen meg még van, tehát itt van miért dolgozni, van miért megélni a boldogságot, mert még lehet attól is jobb, és benne van a cselekvési kényszer is, tehát nem az eltunyulás felé vívő tízes állapot, ahonnan már csak mondjuk a szakadékba eshetünk, hanem itt még van feljebb, van tovább, tehát ez egy ilyen, de már mindenünk megvan, szinte mindenünk megvan. Ezt jelenti az én számomra a kelyhek 9-es. Az érmék 10-es lapja pedig gyakran a családot jelenti, tehát itt most valamiért az jön, hogy itt van egy olyan család, aki megéli ezt a családi békét, a családi boldogságot, és ott megtörténik valami. Oda bekandikál egy botok királya, vagy a család fő lesz a botok királya, és a diadal szekér pedig elindul egy elkerülhetetlen útra, bár nem túl gyorsan fognak haladni az események, mert ez a diadal szekér ábrázolás nem a vágtatást mutatja, viszont az, hogy itt valami olyasmi történik, ami ezen az idilli állapoton változtatni fog, az egy olyan veszekedős, vitatkozós, becsapós állapotot mutat, vagy fog mutatni pontosabban, amit lehet, hogy az érintettek meg fognak élni belül, de az is lehet, hogy ezt kívül is megteszik. Ez a kombinációk, ez jelentheti azt, hogy egy látszólag jól működő családban a háttérben a botok királya bekandikált már, és a háttérben rejtett folyamatok zajlanak, és ez a diadal szekér pedig azt jelenti itt ilyen esetben, hogy elkezdenek kiderülni dolgok, aminek az lesz az eredménye, hogy vita és veszekedés lesz, vagy itt a családban, vagy hát a felek között, akik között ez létrejön. Úgyhogy itt a kettes csoportot választóknál nem annyira szép ez a kelyhek 9-es, mint az 1-es csoportnál,
ott teljesen más környezetben jött elő, és hát ott sem mondanám azt, hogy abszolút pozitívan jött ki, és mégis, ott mégiscsak pozitívabb értelemben, mert itt inkább a látszat boldogságot érzékelem belőle, ott meg beképzelt boldogságnak, tehát az is egy látszat boldogság. Na, mindegy. Szóval mégis ezt jobban negatívnak érzem, ezért. Mert itt van, ahogy vitát fog szülni. Úgyhogy akik ezt a csoportot választották, náluk nagy esély lesz a vitának és a másikkal, a környezetünkkel lévő szembekerülésnek, mert itt úgy indulnak be a dolgok, amit nem mi irányítunk, hanem itt a sors irányítja ezt a diadalszekeret, ő csinál egy olyan váratlan eseményt, fordulatot, aminek a következtében ez a vita és veszekedés kialakulhat. Egy árnyalatnyival más ez a 2-es csoport, mint az 1-es csoport. Én nekem itt sokkal inkább egy 3-as kapcsolati probléma rajzolódik ki, mint a másikban, ott inkább a kétszemélyes eseményt érzem. Itt a 3-as kapcsolatiban lévők számára jön egy olyan felkiáltó jel, így a botok királyával középen, a felkiáltó jellel, hogy óvatosan ezzel a diadalszekérrel, óvatosan ezzel a vitával, mert nem biztos, hogy annak van igaza, akinek elsőre látszik, és nem biztos, hogy megéri ebből ilyen nagy csetepatét csinálni, mert bizony ott lehet, hogy a végén nagyon szomorú lesz azoknak, akik mondjuk lelettek rohamba, és az sem fog teljes felhőtlenül örülni, aki mondjuk a győzelmet aratja itt ebben a vitában vagy a veszekedésben. Tehát, hogy nem lesz ott egyértelmű győztes, és nem lesz egyértelmű vesztes, mert mindenki sérülni fog. Hát a 2-es csoport számára ezt tudtam most elmondani. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok, lájkoltok és feliratkoztok. Ha megírjátok azt, hogy ez nálatok megtörténik-e, hogyan élitek ezt meg, azt is köszönöm. De egyébként pedig minden jót kívánok mindannyiótoknak, sziasztok!